Szombat este a Human Brass Band óriási bulit csinált a Vármegyeháza kapu aljában. A csapatot nem zavarta a szűk hely, és úgy tűnt a hallgatóságot sem. Pont 5 éve alakultunk, 2017-ben. Igazából már 2015-ben volt egy ilyen megmozdulásunk, mert mindannyian játszunk a Szekszárdi Ifjúsági Fúvózenekarba, és páran kitaláltuk, hogy álljunk össze, zenéljünk valamit kisebb kamaracsoportba is, és igazából utána kezdett így kinőni magát, volt azóta tagcsere, meg jöttek új emberek, és igazából más hangszerek is képbe jöttek, és akkor úgy voltunk vele, hogy csináljunk ebből egy nagy színpadi show-t. 2017-ben lett végleges a nevünk, ez a Human Brass Band, és azóta nyomjuk. Akkor még csak 5-en voltak. Csak trombita, tenorkürt meg dob volt. Semmi más, később jött be a kürt meg a tuba, aztán a szaxofonok, végül a ritmus. Megmondom őszintén, kíváncsiak voltunk, hogy mit tudunk kihozni ebből az egészből, mert eddig csak nagy ifjúsági fúvózenekarokba játszottunk, és nem tudtuk, hogy így egyenként, tehát ugye 5 évvel ezelőtt még fiatalok voltunk, még fiatalabbak, akkor nem tudtunk, hogy mit tudunk kezdeni így páran, és hát végül ideig kiforta magát, úgyhogy ennek nagyon örülünk. De nem csak új zenészekkel és hangszerekkel bővült a csapat 5 év alatt. Igazából a lányunknak a vezetője keresett meg engem, hogy Tolnán hallott minket először játszani, és akkor keresett meg, hogy hát szerinte tök jó lenne, hogyha lennének táncosok is, vagy tök illene ehhez az egészhez. És akkor tavaly voltunk 2021-ben Veszprémbe, az Utcazene Fesztiválra, és igazából arra az alkalomra raktuk össze ezt a show-t, és hát azt az Utcazene Fesztivált meg is nyertük, és úgy voltunk vele, hogy akkor ennek így pörögnie kell tovább, és akkor most már igazából így ők is a tagok közé tartoznak. Igyekszünk minden jobban pörögni, és átadni a közönségnek is, amit itt a színpadon érzünk, mert hát itt egy hatalmas energiák vannak, és eszméletlenül tudjuk érezni magunkat mi is a színpadon, és természetesen, hogyha látjuk, hogy a közönség is vevő rá, akkor mi is sokkal jobban élvezünk. A jövő nyárra, a szezonra szeretnénk menni Csehországba egy utcazenefesztiválra, illetve Horvátországba tervezünk még menni. Aztán a nagy tervek, amik még ki tudja, hogy mikor jönnek el, hát természetesen szeretnénk bejárni a világot, világ legnagyobb színpadai játszani, aztán hát majd meglátjuk, hogy összejön-e. Igyekszünk, nyomjuk ezerre. Ha valaki végignéz az együttesen, biztosan megakad a szeme Létai Péteren. A gitáros elmesélte stábunknak, hogy került be a bandába. Izsónak én vagyok az apukája, ott kezdődik. Aztán egyszer mondták, hogy a Benni nem ér rá, és akkor ugorjak be. Hát aztán beugrottam, aztán itt maradtam. Jó velük játszani, szeretek zenélni igazából. Tök jó velük játszani, mindenre vevők, mindent meg lehet velük beszélni. Én már egy ideje zenélgetek így össze-vissza, és sok mindenbe bele szoktam szólni, meg szoktunk beszélni dolgokat, szoktam nekik segíteni mindenfélébe bármilyen kérdés, főleg a szervezésekben, meg ilyesmikben, de számírásba is bele szoktam szólni mindenfélébe. Mindig vannak ötleteim, de aztán lehúrógják általában. Jó, nem vicc volt. Minden mai fiatalnak ilyennek kéne lenni, mint ők, hogy ilyen kitartók és ilyen lelkesek és értelmes dolog iránt érdeklődnek, szerintem jobb lenne a világ szerint, hogyha mindenki ilyen lenne, mint ők. Nagyon-nagyon büszke vagyok a fiamra, meg az egész zenekarra, mindenkire szó szerint.